készülődjenek, tehát a középtávra a következő rajtunk 15 perces eltéréssel, hogy mondtam 10 perces, 15 perces, igen. Megbotolt a nyelvemben, nem ittam még semmit ma, mármint, hogy semmilyen folyadékot úgy gondoltam, és 10 akkor a középtáv. Kérdeztek az emberi mert ők már most mennek. De tényleg ez fontos, hogy nagyon sok átmenezőnk volt, szerint tartalmat néztünk, és egész végig ilyen nappal dolgoztak, mert mindenkinek egy utolsó pillanatban eszébe lépett, hogy távon szeretne menni, és átjelentkezések voltak, és aki most arról mondjuk megtenni azt, hogy jelezte ezt a rendezőt, ők szoktak nézni más rajtszámmal, más távokra, és őket kérjük meg, hogy legyenek szívesek, szálljanak ki a távból, és arra figyeljenek, hogy a beálltok, akkor bizony fidesztek zárni a versenyről. Itt a média már mindenki fotózza a fiúkat, lányokat. Csajok mosolyognak, elsősorban mosolyog, a többiek szavarkodhatnak. Azért milyen jó látni, hogy itt végignézek a bringásokra, és megszakadnak a középtávra. És akkor én megint felhívnám a figyelmet két dologra. Az egyik, hogy ugye a lassú rajt itt fog elhaladni a lovaspálya előtt, tehát mindenki hagyjon teret a bringásoknak, hogy nagyon sokan vannak. Plusz felhívom a figyelmet arra, hogy ha összecsapjuk a két tenyerünket, ezt kapcsnak hívják jobb körökbe, és akár még melegíthet is ezzel. Tehát Kérlek is fogunk valószínűleg halni. De a következő generáció már ugye olyanok lesznek, hogy Bújs Zsolt tér, Parti András utca, tehát akkor ez már egészen más generáció lesz. miért nem a lányokat mondod? Dósa Eszti utca. Mert ők szexszimbólumok lesznek. Nem folytatom a vonalat, mert nagyon el fogunk kanyarodni. Itt a rajt, Nem kanyarodunk, 2 perc. Kanyarodni fogunk, majd rajtnál, igen, lassú rajtnál egy jobbos, de mert 2 perc van rajtunk, úgyhogy lassan tényleg most már itt az idő. Állítsuk vissza a pályát. Megvan egy gyorsan visszaállítás? Viki, megvan a határok? Bólogatnak a kollégák, ugye hallod? Másodperc múlva. Figyelem, 30 másodperc a rajtig. Figyelem, 15 másodperc a rajtig, sípszóra indulunk. Kercsük, Patakláros, Valány név a naptárba. Eljövünk még hozzátok. Viszont váltásra folytások! És a elrepülő vírus Dorka is a nevezhető. Hajrá mindenki, száguldó virágok, hajrá hegyi bringa. Mindenkinek hajrá. Egy big nagy hajrá. Áron, Zsomjan, Áron! Olyan arcok vannak, nem is lenne elmondani. Tehát van, aki történeteim, az emberekről körbenézek, és egyből mindenkiről legalább 10 történet eszembe jut. Minden kevés lenne hozzá, hogy elmeséljen. Egyébként itt a rövid távon mondjuk a legnagyobb harcok, és akkor itt figyeljük, hogy hívnám fel a figyelmét. 15 másodperc. Képzeld a Krisztián. Nagyon koncerten. Toljának a tapsot, toljának a tapsot, a legjobbat!
sajátos még a versenyzőink.